A kovács és az Isten. Egyszer volt, hol nem volt, de bizony volt valahol nagyon messze egy falu. Annak a véges végében lakott egy cigánykovács. Ügyes ember volt. Egyszerre volt karfinár és petalár, azaz szegkészítő és patkoló kovács. Nagyon jól dolgozott, persze csak akkor, ha józan volt. Tehát ritkán, de ezt hagyjuk. Na, egyszer dolgozgat, szöszmötöl, matat. Hát beállít hozzá egy ember, és mondja, hogy meg kéne patkolni a lovát. Isten hozott ember, hozd be azt a lovat, mindjárt nekilátok. Na, be is hozták. A cigány felkéri a lólábát. Így mondják, amikor a kopitát, a patáját kézbe veszi. Illeszgetni kezdi a patkót, hol így, hol úgy, kínlódik, nyüglődik vele, de sehogy sem stimmel. A kerítés tetején tollászkodott egy galamb. Átbucskázott a fény, és hirtelen ott állt az udvaron emberformában. Senki sem tudta, hogy került oda a semmiből, és az sem, hogy ő az Isten. Jó napot, szerencsét, egészséget! Látom, valami baj van. Segíthetek-e? Hát te, hogy segíthetnél te, jött-ment ember? Az én családom évszázadosan űzi ezt a mesterséget. Én is purdék korom óta tanulom, de most még én se boldogulok. Na, engedj csak oda, egyet se félj. Hát jó van, legyen, egyezett bele a kovács. Az Isten fogott egy jókora kést, ráfohászkodott, levágta a ló lábait, saját lábai közé vette azokat, rájuk verte a patkót, leszögelte rendesen, aztán visszaillesztette a lólábakat a helyükre, és minden rendben lett. A ló gazdája kifizette a kovácsot, az megosztotta a pénzt az emberrel, és ment mindenki a maga dolgára. Másnap jött megint valaki, hogy meg kéne patkolni a lovát. Megpatkolom én, de úgy, ahogy azt messzi földön szokás. Csak lessen, bámuljon és vigyázzon, hogy le ne essen az álla. Rendben, csak mielőbb készen legyen. Fogta a nagykést, levágta a ló lábait, ahogy látta. Azt hitte, ő is meg tudja csinálni, amit az idegen. Patkolt, szegelt, nagy büszkén. Illesztette volna vissza a lábakat, de hiába és hiába. Amikor a lógazda látta, miképp áll a helyzet, fogta az ostort és azt mondta: vagy meggyógyítod azonnal a gyönyörű lovamat, de rögtön, vagy szörnyű véged lesz. Mindjárt, ne aggódjon! Közben meglátta a leskelődő szomszédgyereket. Menj, gyorsan és keresd meg azt a kovács embert, aki itt dolgozott tegnap. Mondd meg neki, hogy jöjjön azonnal, segítsen, mert nagy bajban vagyok. A kisfiú elindult, ment végig a falun. A férfiak kint ültek a pipázópadon, az asszonyok a pletykáló lócán, és pipáltak és pletykáltak. Mondták is, hogy láttak valakit, de az nem kovács volt, hanem az egyik szerint üstfoltozó, a másik szerint vándorköszörűs, mézes kalácsos, pihócás ember, köpölyöző, deák vagy valami papféle. És amikor a cigány gyerek úgy érezte, hogy minden hiába, akkor megszánta őt az Isten. Engem keresel, fiam? Kérdezte. Igen, jöjjön gyorsan, nagy bajban van a szomszéd kovács, és magát hívja. Ott is termettek hamar. A ló lábait visszatette az Isten, minden rendben is lett azonnal. Most velem jössz, és tanulsz egy kicsit a világban, a világról, mert én az Isten vagyok. Na, el is indultak, elértek a piachoz. Mentek, nézelődtek, közben a kovács igen megszomjazott, ügyesen elemelt egy üveg bort,
Alig várta, hogy végre beleihasson. Na, menj és vidd vissza, szólalt meg az Isten. Mit, uram? Azt, amit elloptál. Na, ezt jól megcsináltam. Haladtak tovább, de akkor meg már nagyon megéhezett a kovács. Állatvásár is volt aznap, oda sündörgött, és lopott egy szopós malacot. A nagy forgatagban senki sem vette észre, és nem hallotta a sivalkodást, amikor eldugta a sütnivalóját. Na menj és vidd vissza. Mit, uram? Azt, amit az imént loptál. Na, ez nem fog menni, úgyis mindig lebukok. Na jól van, cigány Kovács, most igazán kipróbállak. Mennek tovább, egyszer csak megszólal a Kovács. Na, uram, most te menj és vidd vissza. Mit? Hát a lóvét, amit elloptál, és ott van nálad. Megörült az Isten, hogy végre jó útra tért a pártoltja. De, ha gondolod, megfelezhetjük. Az Isten elévette a zsákocskát, és lássatok csodát, se cséplő, se malom, se pékség, gyönyörű cipókenyér kerekedett ki belőle. Az Isten megáldotta, felét a cigányembernek adta, s így ketten jó ízű falatozásba kezdtek.